Hogy okozhatnának a barna ingesek gondot? Eagle Double G. Elkezdődött. A barna birodalomért! By them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in the smother, just a swank in my head. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jam. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. Da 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 da, it's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Da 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 da, you know I'm mobbing with the D.O.E. Yeah, yeah, yeah. Da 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 da, it's the one and only Eagle Double G. Snoop Double G, Snoop Hold up. Mit csináltunk? Élvezhetjük a Boxingen palota békéjét. Szétmálasztjuk a slaggal? Miért is ne? Már amúgy is lekakilták ott a madarak. Jaj, a hátsom! Megállj! Tönkrement a gokártod! Kifizettem 50 menetet, ki is használom! Egy centes! Szerencsés napom van! Igen, ez szerencse! Olyan a pecsem! Hamarosan szerviz kell. Le fogok esni! Ó, fiam! Nyomd le a végét! Akkor vissza tudok tolatni, hogy megmeneküljek! Moska gyerek, most fázzál! Nem mondod. Elárasztanak szeretettel, mert most megtanultam, milyen drága ember vagy nekem. Megöllek! Megölöm az egész családodat! Mit tettem? Vicc volt? Minden jó lesz, köztünk különleges barátság van. Duplán foglak megölni, aztán sekély sírhanban hantollak el, aztán kiáslak és újra megöllek. Ez a jó sekély sírhanban! Te drága kis angyal, és leköpöm az aranyos kis fejed, mert szét akarom taposni a hülye pofádat. Aj, mennyire szeretlek. Elmegyünk horgászni, de előbb beteszlek a fűrészgépbe, aztán leverem a kis pofádat. Ezt csinálom veled, te kis te büdös. Gadget!